Nézd csak. Kaja? Hol a kaja? Na, hogy ez pacsit? Hogy ez pacsit? Mutasd. Hol a pacsikád? Itt, így, így. Igen, az pacsit nekem. Igen. A pacsikád? Igen, én megadjak hamit, érte? Na, pacsi? Hol a pacsi? Hol a pacsi? Hol a pacsi? Itt a pacsi. Jaj, de ügyes vagyok. Igazából, hogy már degeszretted magad. Tudod? Nem jövünk föl, tudod? Ide nem jön föl a kisasszony. Ja. Jaj, de nagyon éhes vagyok. Most tettem meg egy tonna kaját, de még mindig fér. Még mindig fér. Ó, királylány. Ja. Pacsi. Így. Jaj, de ügyes vagyok.